Filmes Konyha mai adásában almásrétest fogunk készíteni. Ennek két módja van, az egyik, ha online megrendeli, kiszállítják, majd pedig bezabálják. A másik módját fogjuk ma részletesebben bemutatni. ...500 g tehéntúró, 500 g reszelt alma, 4 evőkanál búzadara, 2 evőkanál zsemlemorzsa, 8 evőkanál cukor, 2 evőkanál vaníliás pudingpor, 3 darab tojásfehérje, 1 tojássárgályom, 1 vanília kivonat, 1 teáskanál fahéj, 1 citrom reszelt héja, és az ebből megmaradt skinhead citrom. A skinhead citromot kettőbe vágjuk, majd kiszorítjuk. Az így kapott levet a reszelt almára töltjük. Egy előre elkészített tálba beleöntjük a tehéntúrót, majd a cukrot, a búzadarát, a citromhéjat, a fahéjat, a pudingport és a vanília kivonatot. Majd erre az egészre a citromleves reszelt almát. Végül pedig az eddig felsoroltakat jól összekavarjuk. A 3 tojásfehérjét habosra verjük. Majd pedig az előzőleg összekavart alapanyagokra öntjük. Elővesszük a mirelit tésztát, amelyre egyenletesen elterítjük a tölteléket. Majd pedig egy határozott mozdulattal betakarjuk a tésztával a tölteléket. Az így elkészített rétes tésztákat a felvert tojás sárgájával bekenjük, majd meghintjük a zsemlemorzsával. A rétes tésztákat egy előmelegített sütőben 180 fokon 30 percig sütjük, mikor pedig aranybarnára sült, porcukorral meghintve tálalhatjuk. Egy ilyen könnyű kis desszerthez mi is illene jobban, mint egy ugyanilyen könnyed, szórakoztató kisfilm. Amelyben nem mellesleg még meg is jelenik ez a rétes. A mai filmünk a Becstelen Brigantik, amely Tarantino 2009-es filmje. Bár a ponyvaregényről is volt szó, szóval tudhatjátok, hogy mennyire oda vagyok Tarantinoért. Ez a filmje se különb, nagyon jó, végig gondolt háborús film. A háborús azért zárójelbe tehető, mivel a történet egyáltalán nem követi a valóságot, szóval nem egy igaz történetről lesz itt szó. Amint Tarantinótól megszokhattuk, itt is megkapjuk az explicit erőszakot. Why the need for so much gruesome graphic violence? Why not let us imagine Because it's so much fun, Chad! És ez a hozzáállás meg is látszik a filmein. Ami azonban a riporternőnek nem jött le, hogy ez az erőszak nem öncélú, sokkal inkább szórakoztató értéke van. Karakterek köré épített mítosz is van itt, hát csak gondoljunk a medvezsidóra, hát az ahogyan gyilkol, az valami zseniális. Hát a Christoph Waltz által játszott zsidóvadász, az meg a másik. Oscart is érdemelt a játéka. Tényleg valami zseniális. Ezt látni kell. Nincs, más szó nincs. A színészek valami kiválóak. Brad Pitt, Eli Roth, Christoph Waltz,
Michael Fassbender, mindenki, tényleg le a kalappal mindenki előtt. Tarantino megint jó munkát végzett. Érződik rajta, hogy nagyon ért a színészek képzéséhez, és tudja, hogy kell vezetni egy színészt. Az ő filmeiben általában látszik, hogy a színészek mindig, ha gyenge színészek is, de nagyon jól játszanak. Ami még nagyon tarantinos, ott van a történetszálak egybefutása. 3 történetszálról beszélhetünk. Az első 2, pontosabban az első jelenetből bomlik ki, amikor is a zsidó vadász, azaz Christoph Waltz, egy francia vidéki házba megy, ahol zsidókat vél találni, és egy ilyen 10 perces beszélgetés után ráveszi a gazdát, hogy mondja el neki, hogy hova bújtotta a zsidókat. Majd halomra löveti őket, ám egy kislánynak sikerül elmenekülnie. Na ez a kislány, Shoshana, ő lesz az első történetszál, aki később egy párizsi mozinak lesz a vezetője, és az ő moziában fogják leadni Németország új propaganda filmjét, amit Hitler is meg akar majd nézni. A második történetszál a zsidó vadász története, bár ő túl sokat nem is szerepel, inkább csak beleavatkozik a másik 2 történetszálba sok ponton, és nagy fordulatokat is hoz azért. A harmadik történetszál pedig Brad Pitt és a náci gyilkos csapata, a Becstelen Brigantikról szól. Hát az ők történetüket veszi végig pár gyilkolós jeleneten keresztül, és nagyon erősen van bemutatva ez az egész. Ami Tarantinóra megint jellemző, történetnek semmi köze a valósághoz. Teljesen, mintha más szinten lenne, ez nem követi a történelem menetét. Szóval ez egyáltalán nem történhetett volna meg így, és ez az utolsó jelenetben nagyon kicsúcsosodik, amiről majd később lesz szó. Végül a zseniális, de tényleg kiváló jelenetek és párbeszédek. Anélkül ez a film felét nem érni. Amilyen jelenetek vannak, például a pincés jelenet, az valami kiváló, azt mindenkinek látnia kell. Szóval nem is mondhatok többet, azt meg kell nézni. Ennyi. Kész. Visszatérve a történetszálak egybefutására, a lényeg az, hogy ez a 3 történetszál, amelyeket az előbb bemutattam, egybefutnak a mozis jelenetben. Most egy kis spoiler, bár nem annyira lényeges. Mind a 3 történetszálval foglalkozik, hogy mind-3 történetszál szereplői meg akarják ölni Hitlert. Na, a mozis jelenetben ez mind-3-nak sikerül. És ez, ami engem egy kicsit zavar, de valahol meg is tudom érteni. Tarantino itt már annyira elvitte fantasztikusba a dolgot, szóval nem kell itt űrhajókat várni, de hát azért elég furcsa, hogy 3 teljesen más merénylet készül Hitler ellen, és mind-3 sikeres. Szóval a való életben ez nagyon nem történhetett volna meg. De itt minden esetre nagyon szórakoztató, nagyon vicces, és tényleg beleillik az egészbe. Szóval, mint minden Tarantino film, ez is 100%-ban Tarantino. Minden percéről leír, hogy ezt Tarantino rendezte. Szóval nem is tagadhatná le. Tényleg. Ugyanolyan, mint a többi Tarantino film. Nagyon vicces, szórakoztató, csavaros, és a végén tátott szájjal marad. Szóval tényleg mindenképpen megnézendő mindenkinek.